Nagy örömmel teszek eleget mindig a felkérésnek Gulyi Angélának, hogy vegyek részt ezen az Egy vérből valók vagyunk rendezvényen, jótékonysági futáson, illetve az ezzel kapcsolatos véradáson. Nagyon fontosnak tartom a véradást, egyetemista korom óta rendszeres véradó vagyok, de ezek a véradások nem csak arról szólnak, hogy életet mentünk, egészséget mentünk, vagy gyógyulást segítünk, hiszen ez a rendezvény egy szellemi lelki töbletet is hordoz, kifejezi azt, hogy egy vérből valók vagyunk, és határokon átívelő szolidaritásunkat, együvé tartozásunkat is kiemeli és hangsúlyozza. Nagyon örülök, hogy mindig sok gyermeket, sok mosolygós gyermeket látok ezeken a rendezvényeken, és nagyon szép pillanatokat, felejthetetlen napokat töltünk együtt. Én is sok szeretettel, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, fővédnök asszonyt, Angélát, képviselőtársaimat, polgármester urat, a tanárkollégákat és elsősorban a gyerekeket, akiknek talán mi mutathatunk ilyen módon is valamennyire példát, és ez így ilyenkor jó példamutatás. Én úgy vagyok ezzel, mint a gyerekek a cipőjüket növik ki nyáron, én meg a pólókat szoktam kinőni, úgyhogy ezért is futunk ma itt többen, hogy kicsit visszaférjünk a pólóba. A másik pedig az, hogy több célja van egy-egy ilyen futásnak, nyilván a véradást propagáljuk, másrészt az egészséges életmódra. Gratulálok előre, akik ezt a hosszú távot fogják teljesíteni. Minden segítőnek megköszönöm a segítségét, akik a gyerekeket a jótékonysági akció keretében támogatják, és természetesen a véradóknak is köszönöm a segítségüket. Remélem azt, hogy a mai futás alkalmával is nagyon sok gyermek csatlakozik hozzánk. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm, nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon rövid leszek, mert látom, hogy néhány gyermek rövid nadrágban van itt, és fáznak. Böjte atyától plagizálom a következő gondolatot, el szoktam mondani, hogy sokan panaszkodnak Magyarországon, hogy nehéz az élet, és van, akinek 10-20-30 kilóval is nehezebb a szükségesnél, ráadásul a Covid ehhez még néhány kilót hozzátett. Az én feladatom, aktív Magyarországért felelős államtitkárként, hogy az életet tegyük könnyebbé az embereknek, és ezért nagyon sok különböző programot indítottunk. Például a futókörépítési programot, és egy ilyen futókört itt a mi támogatásunkkal remélem, hogy sokan használtok itt Kiskörösön. Hadd kérdezzem meg itt a gyerekeket, hogy ki az, aki már volt futni itt a kiskörösi futókörön a tó mellett? Kezeket fel! Hát ez még egy kicsit hézagos, de szerintem a mai napon, akik még nem voltak futni, ezt kipróbálhatják. Itt csak néhány kilométert lehet futni, de itt nagyon sok száz kilométert szervezett futásnak Angéla. És az én életemben az mindig öröm, amikor az életem különböző szálai összetalálkoznak. És én tényleg azért próbálok tenni, hogy többen mozogjanak, többet mozogjatok ti gyerekek, és tegyétek egy kicsit le a mobiltelefonokat, ezért nem csak futóköröket, hanem a múltkor már kértem polgármesterot, hogy bringaparkokat, meg görparkokat is építsenek itt Kiskörösön. Remélem ez majd be fog következni. És szeretnék kérni mindenkit, minden gyermeket, ezt már múltkor is mondtam, hogy ha kipróbáltátok a futópályát és tetszik nektek, akkor ezt követően mindenki vigyen magával még egy embert. Vigye magával az édesapját és édesanyját is, és őt is futtassa meg a kiskörösi futókörön. És az elkövetkező napokban, amikor Angéláik egészen Koltóig elszaladnak, akkor is szolidaritásból mindenki legalább 2-3 kört fusson itt a tó körül. Köszönöm szépen! Nincs jobb gyógyszer, mint a mozgás. Ezt nekem egy rendkívül általam megbecsült professzor mondta, hogy ma még nem gondoltok erre, hogy milyen gondok lehetnek az életünkbe, de higgyétek el, hogy a mozgásnál jobb gyógyszert az orvostudomány még nem talált föl. És hogyha ezt összekapcsoljuk azzal az aktivitással, amit itt ma a Magyar Vöröskereszt szervezett, köszönve mind az országos, mind a megyei, mind a helyi egyesületi vezetőknek, hogy itt egy állomáspontot létesített, és egyben, hogy egy határon átnyúló és Petőfire emlékező futást is szerveztek, a sport és az életmód tudatosítása érdekében, akkor ez óriási köszönet, hiszen itt elég sok háttér szervezőnek kellett abban segítkeznie, hogy ma Petőfi szülőháza előtt a véradást is elindítsuk, és ezt a határon átívelő futást is majd
megindítsuk, és ezzel az életmód váltást, akinek kell, vagy az életmódra való nevelést, de mindenesetre a mozgásra való ösztönzést megtegyük. Én köszönöm szépen a szervezőknek, Bőjte atyának, a Anita elnökasszonynak, és mindenkinek, aki itt mögöttünk, ezért egy-egy mozdulatot, akár a személyes jelenlétével, akár a technikai háttér megszervezésével megtett. Köszönjük szépen, hogy ma itt lehetünk. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Valóban nem dőlhetünk hátra, hiszen az ország biztonságáért, a vérellátás biztonságáért ez egy folyamatos küzdelem, egy folyamatos kihívás, egészen rövid távon, középtávon és hosszú távon is. Az egészen rövid táv az azt jelenti, hogy a legrövidebb lejáratú készítményünk 5 napig tartható el. Tehát ha 5 napig Magyarországon nem lenne véradás, akkor nagyon sok beteg meghalna. Tehát ezért szólítunk meg nap mint nap több ezer embert annak érdekében, hogy a betegek életben maradjanak, hogy az életminőségük javuljon. Hiszen ahogy a tudomány sok-sok éve állt és most is áll, még a ti aktív korotokban is életmentő lesz a vér, még mindig nem lehet majd pótolni mással, tehát arra kérek mindenkit rövid távon is, középtávon is, hosszú távon is, hogy amikor alkalmas lesz rá és ideje megengedi, akkor jöjjön és adjon vért, hogy a betegek Magyarországon mindig biztonságban legyenek. Én köszönöm szépen még egyszer, és Angélának külön is, hogy ennyi éve már ezt mind együtt csinálhatjuk. Köszönöm szépen, hogy ma itt lehetünk együtt, az Egy Vérből valók alapítvánnyal együtt. És én azt látom és azt gondolom, hogy ennek az alapítványnak az egyik legfőbb üzenetét, azt, hogy egy vérből valók vagyunk, ezt Petőfi Sándor üzeni, Magyarország és a magyarok legnagyobb költője, mindig a hazafiságról, az egységről és a magyarokról írt és beszélt. A legjobb helyen vagyunk, kedves Angéla, azt gondolom, és az, hogy az alapítvány még véradásra is buzdít, és a sportra, az egészséges életmódra, ez így egy tökéletes együttállás a csillagoknak. Úgyhogy én gratulálok a gondolatért, gratulálok az együtt gondolkodásért, és még egyszer köszönöm szépen, hogy Petőfi Sándor szülővárosából indulhat ez a futás, és hogy majd Koltón, a befutón is együtt lehetünk, és ott vendégül láthatjuk majd az odaérkezőket. Jó futást kívánok a futóknak, kitartást, és köszönöm még egyszer, hogy egy vérből együtt vagyunk. Nagyon szeretettel köszöntök mindenkit. Hát sokan tudják rólunk, vagy rólam, hogy több mint 6000 gyereket fogadtam be, úgyhogy ilyen csúcsa palettem, de van egy másik cél is, amit megcéloztam, hogy szeretnék én lenni a világ legnagyobb apósa. Tehát ugye a lányainkat férhez kell adni, a fiúkat ki kell nősíteni, és azt látom, hogy azért vannak gondok a családalapításnál, magánéletnél, és akkor kitaláltuk, hogy csináljunk egy szerelem tanösvényt. Tehát ki lehet ennek jobb védnöke, mint Petőfi Sándor, meg Szendrei Júlia, akik ott Erdélyben ismerkedtek meg, és alapítottak családot. És csináltunk egy szép szerelem tanösvényt Székelyhídon. És Angélát biztattam, hogy Székelyhídtól fussanak el Koltóig. Kérdezte, hány kilométer? Hát félve mondtam, hogy 150. Azt, hogy annyi nem érdemes beöltözni. Na, akkor kezdtük emelni a tétet, és akkor így jutottunk el Kiskörösre, mert innen már azért úgy érezték, hogy ez már az érdemes felvenni a bemelegítő cipőt. Petőfi 40 szerelmes verset írt, hát ez egy év alatt Júliához. Nagyon szép versek ezek. És úgy gondolom, hogy kiveszett a mai világból a költészet. Templomba kérdeztem, hogy emelje fel a kezét az, akihez írtak szép szerelmes verset. Nem erőst emelte fel senki a kezét. Aztán kérdeztem azt is, hogy emelje fel a kezét az, aki igényelni, hogy a barátja, férje, jegyese írjon hozzá szerelmes verset. Volt, aki mind a két kezét felemelte. Úgyhogy én azt gondolom, hogy valamiért futni, és a véradás mellett, az egészség mellett, a családért, a boldog magánéletért. Mert azt gondolom, ha ez meg lesz, akkor hát boldogok lesznek mindannyian. Erre szeretném adni áldásomat,
Az Úr legyen veletek!